üdvillő módon mindenkinek. Tél lévén szó, rengeteg olyan, hát én úgy mondom, hogy hülye reklám megyen, hogy fűthető kabát, meg fűthető kesztyű, fűthető zokni, és egyebek gyakorlatilag. Nagyon-nagyon tökéletesen tudják egyébként illusztrálni azt, hogy hogyan kellene menjen benne a fűtőszál, de hogy a valóságban nem úgy megy benne a fűtőszál, az hétszentség, az úgy 100% gyakorlatban. Mert amikor mutatott egy mellét, olyan gyönyörűségesen mutatta, hogy az a vastag szál, az hogy megy benne. Hát az a vastag szál szerintem egy hajszálvékony fűtőszál akar lenni, ugyanis hogyha egy sokkal vastagabb szekást teszünk be, akkor ottan nem ilyen néhány száz milliamperek fognak közlekedni, hanem több amperek kéne, hogy közlekedjenek, ráadásul egy ilyen 48 volton, hogy ott az kielégítői fűtést is adjon. Tehát ugye ezt nem lehet meghajtani egy powerbankról. Tehát ezeknek a hirdetéseknek egy nagyon nagy része alapvetően akár működhet is, de én nem látom benne a fantáziát, hogy őszinte legyek. Ennek ellenére, hát nálunk is elég régóta nyúlik vissza, elég régi időkre nyúlik vissza a cipőfűtés története. Ugyanis fűthető talbetéteket készítettem házilag, valamikor nagyon régen, konkrétan 2010-ből való a fénykép, amit most elhelyezek mondjuk ide. Nem tudom, hol van több hely. Vagy itt, vagy ott. De egyébként ki is nagyíthatjuk nyugodtan. A legelső változat az konkrétan ellenállásoknak a sorozata volt egy az egybe. Én nem emlékszem pontosan, hogy hány ohm volt az a dolog, de emlékeim szerint valami 60 ohm körülre jött ki talán, minden igaz, összességébe. És akkor ugye ez szépen össze lett pakolgatva, rá lett ragasztva egy talbetétre, csak hát ugye az ellenállás az nagyon nem arra van kitanálva, hogy te azon tapossál. Mármint maga a taposás az nem probléma, mert nem fog eltörni, viszont a hajlongástól eltörik elég könnyedén. Annak ellenére ez a prototípus elég sok időt átélt velünk. A következő prototípusról sajnos már nincs fotóm. Elég sajnálom egyébként. Lehet, hogy egyébként valahol, de az arjunkban nem volt benne, az a baj, nem találtam meg. Ott már gyakorlatilag megint szabványos talbetétekkel dolgoztam, és a szekászt azt keresztbe kasba innen-oda vittem el, és ugye úgy próbáltam meg azt, hogy ugye azon a ponton, ahol hajlik, kevésbé fog tudni eltörni, ugyanis egy pont lesz az, de az az egy pont is eltört egyébként, és nagy probléma a cekásszal, hogy a cekász nem forrasztható, tehát nem fogja az own, nem lehet összekötni újból, csak összesodorni lehet esetleg, hát az meg eléggé szúrós élmény tud lenni, mint az elszakad. Na most ugye ez a legújabb variáns, hát a legújabb, ilyen körülbelül V3, úgy kell rá tekinteni. A V3 az már ugye úgy van megoldva, hogy külön van egy az újaknak, és külön van egy cekász rész a talpnak a többi részének, úgymond. És a kettő között flexibilis csatlakozás van, ami egyszerű kábel. Majd mindjárt mutatom közelebbről is a dolgot. Így kiküszöbölhető az a dolog, hogy néhány darab használat után gyakorlatilag már eltörjön a technika, és ugye úgy kezdődött az egész tesztelés, már amikor így megtanultuk, hogy így mit kell csinálni, hogy először a talbetétet betettük a cipőbe, mentünk benne pár kört, hogy lássuk, hogy hol van a töréspont. Na, a töréspontra még véletlenül se nem került cekász, hogy ne tudjon eltörni. Én nagyon egyszerűre fogtam a dolgot, RCA csatlakozókat tettem ugye a két talbetétre, ezek külön csatlakoztathatóak, tehát ugye be lehet tenni a cipőbe, és szépen ott van a cipőben az RCA csatlakozó, egyáltalán nem zavaró. Készült egy ilyen elosztó idézőjelbe. Ez azt a célt szolgálja, hogy ugye ezt be kell fűzni a nadrágba. Két RCA ajzat, lengő ajzat, és akkor ugye ezek itt jönnek ki. Egyik láb, másik láb. És ugye a maradék része az, ami kijön gyakorlatilag a nadrágból szépen. Így gyönyörűségesen egy darab a kupak, egy hordozható a kupak. Az első változatok azok, hát ólomakúval volt, szünetmentesbe való,
4,5 amperórással. Hát az nem volt azért valami nagyon jó hatásfokú dolog, viszont mióta ugye lítiumozunk, azóta eléggé könnyű dolgom van, mert csináltam egy 5 amperes pakkot. Na, ne félj, ez bírja. Egyébként nem eszik sokat, egy talbetét mindösszesen 400 mA teszik 12 volton, tehát közel sem beszélhetünk nagy teljesítményről, viszont nagyon jól fűt. Tehát borzalmasan jól tud fűteni. Úgyhogy azt mondom annak az illetőnek, aki egyébként felhozta a témát, hogy ha sok pénze van, megrizikózhatja, hogy valóban működik-e vagy nem, de lehet, hogy csak tapasztalatot fog vele nyerni, hogy nem működik. Fűthető zoknival már volt tapasztalatunk, annak ellenére, hogy van működő prototípusunk. Nem jó. 3 ceruzellemmel működik, természetesen lehet akuval is üzemeltetni, vagy sőt lehet egyből lítiummal is. Ugyan kényelmesnek kényelmes olyan szempontból, hogy az ember kap 2 pici kis elemtartót, az okniban van előre elkészített helye, és azt oda teszi be, és külön van egyik lába, másik lába, és külön beindítható. Míg nem, ebbe be kell öltözni, szigorúan, viszont ebbe beöltözöl, és 5 óra hosszáig fűti a lábodat. Tehát konkrétan ki kell kapcsoljad bizonyos időközönként, mert nem bírod olyan sokáig tartani, tehát hihetetlen. Az az okni, az meg egy olyan dolog, hogy azon langyosodik, de csak így a vége. Mindösszesen a vége. Tehát kapol egy hatalmas nagy bokazoknit, úgy képzeld el, és így az utolsó pár centiméter, ami melegedik. És ugye a lábujjaidat próbálod melegetni. Hát egy mínusz 10 fokos idejében, mikor az ember kint ácsorog. Egy olyan bunkánál, ahol ácsorogni kell szó szerint. Mert ugye ilyenkor kezdődik a probléma. Addig, amíg dolgozol, addig nem fázol. De mikor ácsorogni kell egy helyben, na ott kezdődnek a problémák. Egy olyan munkánál az, hogy te ott melengeted egy kicsit a lábujjaidat, én nem mondom azt, hogy az semmit nem jelent, de nem azt, amikor az egész talpamat melegítem, és valóban még melege van a lábomnak egy az egybe. Tehát nem igazán ér pénzt, olyan sok pénzt, meg főleg nem, ilyen 20 000-eket. Tehát egyszerűen az pénzkidobás az ablakon gyakorlatilag. A lítiumos változat még 28 000 is volt talán, ha minden igaz. Jesszusom, te olyan pénzeket elkérnek, hogy azt nem hiszed el? Hát ez... Nem tudom egyébként, hogy ezt mennyiből lehet összeállítani. Nyilvánvalóan egy pár darab RCA csatlakozó, némi kis cekász. Még a cekászhoz hozzájutni eléggé nehéz ügy. Ugyanis ezt nem lehet csak kitermelni akármiből, hanem ez ilyen speciális kell legyen. Annó én még a cekászt a Hobby Elektronika nevű üzletben vásároltam Debrecenben, a pincébe. Nem tudom, hogy megvan-e még az a bolt egyáltalán, vagy nincs. Ott vettem cekász legutoljára gyakorlatilag, ilyen vékony cekászt, és 37 ombot kötöttem be egy talbetéthez egyébként. Bőség zavara. Eléggé melegedik egyébként, mint mondottam, tehát majd mindjárt megmérjük a hőmérsékletét egyébként, hogy mennyire melegszik így fel, hogyha nincs hűtés. Tehát mikor te rajta állsz, teljesen másképpen viselkedik, mint mikor csak magába fűt. Meg nem gyullad attól függetlenül, annak ellenére, hogy nincsen termosztat. Nézzük közelebbről ezt a dolgot, szerintem érdekes téma. Most meglátjuk, mennyire érdekel benneteket. Tehát ugye itt ez a szép fényes akar lenni a cekász. Hogy rábír-e vajon fókuszálni, vagy nem, az egy nagyon-nagyon jó kérdés, de szerintem biztos látszik nagy valószínűséggel. Most rá van fókuszálva határozottan. Csak megvillan. Hátoldalon pedig szépen el van vezetve a madzag, és ugye a kritikus pont, a kritikus töréspont itt. Ugye azért ide nem került még véletlenül sem. Egyáltalán. Ez ugye úgy szintén. És ugye itt a nagyon-nagyon fontos nekünk, a lábujja fázik az embernek mindig a legjobban. Természetesen a talpnak a többi része is jó, ha egy körbe bőséggel elegendő egyébként. Ugye ez most rá van varva, de alapvetően egész könnyedén bontható, tehát javítható, bontható. RCA csatlakozó, itt ugye RCA ajzatok, itt megint RCA csatlakozót hagytam gyakorlatilag, mivel hogy ha már egyszer ezzel a könnyű oldható kötéssel indultunk meg, akkor jó a szimszó alatt. Egyébként nem folynak nagy áramok, tehát 400 mA, hát mi az? Ez semmi. Tehát
Egy gyári kábelt is lehetne hozzá használni nyugodtan, egyiket egyik lábnak, másikat másik lábnak, egy az egybe. És akkor egy elosztóval meg itt fent például. Simán megoldható az is, mindenféle gond nélkül. Mérjünk hőmérsékletet és mérjünk áramot. Na tehát itt vagyunk a kis labortápomnál. 12 voltra be van állítva. Én már egy próbát már tettem is. Celsius fokban fogunk mérni. És akkor mikor oda érintem, itt azonnal elkezd melegedni, abba pillanatban. De szépen adja neki egyébként, 33 fok, 34 fok, szerintem még túl is tud melegedni. És ott látható, hogy körülbelül, hát 450 milliamper az a konkrétum. Már 40 foknál jár a szakasz egyébként. De mondom, ha rajta állunk, azért ez teljesen másképpen viselkedik. Tehát nem tud túlmelegedni, és nem égeti ki az oknidat sem, gyakorlatilag. De egyébként eléggé menci holmi. Ilyen szempontból legalábbis akinek mutattam, azok nagyon-nagyon örömmel használnának egy ilyen valamit. És de egyből, de instant. Tehát nagyon-nagyon jó dolog egyébként. Ez meg megint csak mondom, egy egyszerű kis 3S-es kis akupakkocska. Benne 5 ampernyi akúval gyakorlatilag. DMS-sel beépítve, tehát ugye nem lehet se túl tölteni, se túl meríteni. Így vannunk beállva gyakorlatilag, hogy ugye egyszer legyen használni az egész mindenséget, mert az ember nem szórakozik, bedugja, felrérődte kész, ez ciklikusan van használva, nem sajnáljuk. Egyébként nincs olyan túl sokat használva, inkább a hidegebb időszakokban szoktuk előnybe részesíteni a dolgot. Így megy ez mikroszilveréknél. Kreatívnak kell lenni, és nem kell megijedni attól, hogy hát bekerül a nadrágba egy-két drót. És akkor mi van? Hát most nincs abban semmi, tehát nincs abban nagy áram gyakorlatilag, tehát még egy amper se futkározik le fel a lábodhoz. Jó, teljesen feltölt állapotában lehet megközelítjük a 950 milliampert, de én nem is, nem vészes alapvetően, túl lehet élni mindenféleképpen. Ha tetszett a videó, akkor tudod mi a dolgod, ha nem tetszett, akkor is tudod mi a dolgod. Ha pedig ilyen hozzáfűzni valód van, akkor nyugodtan fűzd hozzá. Támogassatok Pantheonon, bankkártyán, postai úton, meg mit tudom én, hogy. Köszönöm szépen. Na csá!